Varga Bálint vagyok. Még egyszer a hangomat, hogy valaki írja ide, hogy hallatszik-e. Köszönöm szépen. Ma április 9-e van, 2021-es évben vagyunk, és a mai konferenciát olyan 40 percre tervezem. Van néhány új információ, kicsit kihagyom azt a technológiát, azt ott már biztos, hogy sokan tudjátok. Vannak nagyon sok anyaga technológiáról, úgyhogy egy pár bemutatót, meg legtöbbet ezekről az új információkról. Remélem a prezentáció is jól látható, és akkor átmegyünk ide. Azt már mindenki tudja, a cég alapítója Anatoly Eduardovics Junicki, aki egy Belorussziából származó, nagyon nagy tudós, ugye csak kikapcsolom itt a Vibert is, aki már több mint 40 éve készíti ezt a projektet. Volt neki egy álma, volt neki egy célja, amit teljesített. És nekünk az a szerencsénk, hogy ide kerültünk ebbe az üzletbe. Én mondhatom, hogy teljesen véletlen, mert a mai napokban annyi olyan ötletek, meg főleg most ilyen helyzetben, mikor többet itthon vagyunk, annyi ajánlatot kapunk, hogy a napi 2-3, néha 5 ajánlat is telefonnal, Skype-val, e-mailen mindenféleképpen küldenek, és nagyon nehéz kiválasztani egy jó, komoly és hosszú távú üzletet. Én gondolom, hogy a Skyway az egyik biztos legjobb, nekem személyesen legjobb üzlet, de soknak egyik legjobb üzlet, ami hosszú távon egy biztonságot fog nyújtani, és egy olyan nyugdíjbiztonságot, mert a mai nyugdíjakra, én tudom, hogy Magyarországon és Horvátországban is vannak olyan 200-300 eurós nyugdíjak, és azt tudjuk, hogy nagyon nehéz megélni egy ilyen kis nyugdíjból. Az úgy volt kitalálva, hogy a 80% a fizetés, átlag fizetés 40-45 év után, akkor annyi legyen a nyugdíj. De sajnos ez nem úgy van, meg minden történt az életbe, és nagyon sok embernek lehet, hogy a Skyway lesz a egzisztenciája, ami megadja azt, hogy egy nyugodtan élhessenek. A fiatalok, azok meg főleg szerencsések, mert ha nem adják el a részvényeiket, akkor az osztalékból is tudnak élni, de későbbiekben lehet, hogy 10-20 év múlva biztos vagyok benne, hogy nagyon-nagyon sokat fog majd érni ez a részvény. Ezt, ha összehasonlítsuk mondjuk egy Coca-Cola céggel, akit mindenki ismer, egy nagyon öreg cég, és nagyon sokan használják. Mikor elindultak Európába, akkor egy parkba jöttek Amerikából, Spanyolba volt ez, és megkínálták az embereket parkba Coca-Colával is. Az emberek megkóstolták és kiköpték, azt mondták, hogy ezt senki nem fogja itten inni. De ők mentek tovább, újból eljöttek, és látjuk, hogy mi van a Coca-Colával. Aki annak időben befektetett pár száz dollárt, az ma milliómos. A Skyway-nak van egy jövője, mert egy olyan szállítási rendszert alakított már ki, ugye? Eleinte, amikor elkezdtük 2016-ban, lehetett mondani, hogy majd alakít, majd lesz valami. Most, aki Marina Gorkában volt, és
utazott már többször ezekkel a járművekkel, azt tudja tapasztalni, hogy ez egy igazán nagyon szuper járművek, és egy teljesen új fajta, amit még nem láttunk. Utazunk, de nem vagyunk a Földön, repülünk, de nem vagyunk repülőbe, és nagyon szép volt azt a 1-2 percet is Marina Gorkába beülni a unibuszokba, és menni vele. A Junicki úr, ő elindult, gondolta majd a bankba, nagy befektetőkkel tárgyalt, több évek után nem tudtak összeszedni elég pénzt, és úgy döntöttek, valaki mondta neki egy nagyon jó ötletet, a crowd investing opció. Ez egy ismeres opció, Horvátországban is vannak cégek, akik készítik a ilyen crowdfundingot, 5000 eurótól 100 000-ig, vagy 120, ha jól tudom, és most hallom, hogy Magyarországon is vannak ilyen cégek. Elindultak úgy, hogy csináltak egy tervet, 15 fázisra elosztották, és minden fázisba kitervezték, hogy mennyi pénzt kell összeszedni, és milyen lépéseket kell megtenni. Így elindult már 25 dollár havi részletfizetésre crowdfunding opció, és a, én nézem, hogy látszik-e, jó, és elindult a kis befektetőkkel, most már több mint 200 régióba és országba van körülbelül 400 000 befektető. Aminek most örülünk, hogy nagyon jó elindult a Vietnám, a Nigéria, és most legújabb február-márciustól Spanyolország, Peru, a dél-amerikai országok, és ez a spanyol nyelv is bejött, aki teljesen, nem mondom, hogy nulla, de pár dollár befektetések voltak, most már jönnek komoly befektetések, befektetők. Úgyhogy ezt úgy megy, hogy a SkyWorld Community, volt Skyway Capital, átnevezték, egy cég, amin keresztül ők gondoskodnak a befektetőkkel, befektetőkről, és beszedik a pénzt, amit átutalják a Junicki cégibe. A végül is a GTI az a cég, ami fejleszti a technológiát, és oda megy a pénz. A Junicki a cége, a Skyway cégcsoport, aki irányítsa ezeket, és a ARSS Holding, amelyik cégek, akik majd mennek ki a tőzsdére. Itt három holding van pillanatnyilag, ahova el van helyezve a mi pénzünk, és dokumentálva mi úgy kötöttünk szerződést, hogy egy konvertálható kölcsönszerződés lett. Mivel a cég nincs még kint a tőzsdén, akkor nem is tudnak árulni értékpapírt meg részvényeket, de megvannak ilyen csomagok, amit ma be is mutatok, és aki megvásárolja ezeket a csomagokat, szám van a csomagban, annyi részvénye lesz. Tegnap hívott egy üzlettársam Splitből, és azt mondta, hogy ez a hányadék darab, hogy annyi részvénye lesz. Ő azt hitte, hogy 100 hányadék, akkor egy részvény. Nem, itt megvan nekünk a csomagba, amennyit ír, ha 10 000 darab, akkor 10 000 részvényünk lesz, amiként lesz a tőzsdén. Most a legújabb információ, amit tegnap előtt hallottam, hogy ki van az időpont a 15. fázisra, júliusra tervezik, úgyhogy még meg kell csinálni egy pár dolgot, és akkor bejelentik a júliusi dátumra a 15. fázist.
lett egy olyan akció, megjelentek kuponok a webirodába, ezt majd részletesen elmondom. A tokent azt még mindig tovább fejlesztik, azt is júliusra várható, akkor lehet, hogy együtt megy a 15. fázis, meg a tokenok. Sokan kérdeztek bennem, engemet napokban, és mondtam, hogy még mi nincs a dátum, de július 1-re tervezik, de még ez nem fix. Ha valami nem lesz rendben, akkor lehet, hogy egy-két hónapra eltolják, de most még mindig ez a dátum. Amit sokan kérdezik, a részvény visszavásárlási lehetőség, ez egy dologtól függ, hogy a sárgyai Ekotechnopark bemutató park kész lesz, az most tudjuk, hogy májusban majd elindítsák ezt a 2,5 kilométert, és őszre, vagyis októberre teljesen üzemeltető lesz többféle projekttel. A másik, hogy célprojektek el kelljen, hogy induljanak, hogy legyen bevétel. Mert a cég neki törvénytelen volna, hogy a másik új befektetőktől fizesse ki a régi befektetőket. Ezt nem szabad csinálni, de ha jön bevétel, akkor természetesen ki tudja fizetni, vagyis visszavásárolni azt a pénzt, amit befektettünk. Ezt nem tudjuk még milyen arányba lesz, lehet, hogy egy centért megvettük, és 2-ért vagy 5-ért a cég visszavásárolja, ezt majd meglátjuk, ezt még ők se tudják, hogy milyen árba. A 15. fázis azt mondta, a Expo részvétel, ezt megkérdeztem a Skype csoportba, októbertől egész márciusig 176 napig ott lesznek, és bemutatják, és a sárgyai projektbe oda hívják az embereket, hogy menjenek és próbálják ki. Ami nagy dolog még, hogy a európai piac tervezés, és most olvasom, hogy van még egy projekt, ami aláírás előtt van, meg készülnek még, amit már tudok, 2-3 projekt, egy teherszállítás, meg egy fővárosba, egy 13-15 kilométer, még nincs meg a terv, ezt tehát májusban majd többet tudok erről, és ezt, ha minden rendben lesz, akkor év végén aláírják, és jövőre már lehet kezdeni a építkezést. Van még egy akció, ami be van fejezve, ez a hologram a Ekotechnoparkba, már biztos láttátok sokan, ez 5000 dolláros csomag, de lehet fizetni havi részletfizetéssel 500 dollárra is, és 500 ezer tulajdoni hányadot kapni, és mindig elfejtem a nevét, ugye nem szabad mondani, hogy részvény, mert nem részvény, de ez a tulajdoni hányad, ez 500 ezer, akkor 500 ezer részvényünk lesz a tőzsdén, és erre garantál a Junicki cégcsoportja. Úgyhogy ez biztos, hogy így van, nem lehet másmilyen szám. Ha valaki ilyen csomagot szeretne venni, akkor itt van az ajánlat részletes feltételei, és el lehet olvasni, és hagyok egy kérvényt, kapnak egy üzenetet a Skywave community-be, és válaszolnak, hogy van-e még szabad csomag. Nekünk sikerült, már több ilyen csomagot vásároltunk, úgyhogy meg lehet indítani. A legújabbi akció, ami most április 12-től fog megjelenni, az a kérdés, hogy ki kap kupont. Egyszerű a választ. Aki bármikor, ha 2015-ben, 2017-ben belépett, és vett
egy csomagot, vagy egy részletet. Ha egy 15 dolláros csomagot vett, az is kap kupont. Szóval mindenki, aki bármikor vásárolt. Mikor lehet kihasználni? Április 12-től 18-ig, vagyis 7 napig. Ha valaki még nem vett csomagot, mondjuk rá nem volt aktív, vagy most lépett be a napokba, ha megvesz egy részletcsomagot, akkor ő is fog kapni kupont. Mindenki saját maga el tudja használni, vagy oda tudja ajándékozni az első vonalnak, a direkt partnerének, és akkor ő tudja elhasználni. Én gondolom, hogy ez nem olyan bonyolult. Arra kell vigyázni, hogy április 18-án 11 óra mi óra szerint fog majd ez menni. Szóval itt írja, hogy aki április 11-ig éjfélig, a Moszkva szerint 23 óra mi óra szerint vásárol még csomagot, akkor kap egy ilyen kupont. 7 napon keresztül be tudja váltani, és utána akkor lejár, nem lesz meghosszabbítva. Hogyan lehet ezt a kupont kihasználni? Egy egyszeri vagy havi vásárlásra, részletfizetésre, de minimum a csomag 1000 dolláros kell, hogy legyen. Szóval 10 hónap, akkor 100 dollár a havi részlet, amit meg lehet vásárolni. Miért vásárolnánk meg? Azért, mert duplán adják a hányadi részeket. Szóval dupla részvényünk lesz. Ha egy 1000 dollárért kapnánk most, nem tudom, 35 ezer részvényt, akkor 70 ezer lesz, megduplázódik egy 24 órán belül, és az meg lesz az irodában. Azoknak, akik régi befektetők, és van még ilyen lehetőség, hogy egy a 150-nel, vagy egy a 600-al, végül is nem tudom, azoknak nem, olyan csomagra nem használható fel. Ja, igen, ezt megmondtam. Szóval 12-től ezt a 1000 dolláros csomagokat lehet akár részletre, vagy akár egyszeri fizetésre is. Én számoltam, ha valaki például 2000 dollárt szeretne, van egy ilyen befektetőm, épp ezek Splitből, akik hívtak, ők első csomag 1000 dollár, az 33-at kap, és a másodszor 38, így akkor ez 60, 70, 71 ezer tulajdoni hányad, akkor megduplázódik 142 ezer. Szóval, ha valaki 2000 dolláros csomagot vásárol, akkor már a Innotransz érdemesebb neki. A következő csomagok, amik vannak, ez a legnagyobb csomag, 150 ezer dollár, egész 100 ezer, 50 ezer, 10 ezer, 5, 2,5 ezer dollár. Bármelyik csomagot itt a plusszal kiválasztjuk, kifizessük, akkor megduplázódik a csomag az értéke. Itt vannak a is csomagok. A 2000 dolláros, látjuk itt 70 ezer, ezért mondtam, hogy érdemesebb akkor a Innotranszot venni, mert az már 72 ezer, akkor mégis 2000 többet kapunk. És a kisebb csomagok 1500, 350, 200, 100 és a 50 a legkisebb. Ha valaki új befektető és még nem vásárolt, akkor akár ezt a 50 dollárost megfizeti, ő is kap kupont. És akkor vannak a részletfizetések, ami 10 hónapra mennek, amit tudjuk 25 dollár, havi részlet 50, 100, 200, 500, 1000, 2500 és a legnagyobb 5000 dolláros. Itt kell kiállítani,
alá kell írni, elindítani, és akkor már megy. Minden csomagot ki lehet előre is fizetni, vagy kifizetünk kettőt havonta, lehet késni 14 napot, ha véletlen kitörülik, ha nem fizettük, akkor írunk egy kérvényt a chatten, akkor visszaadják a csomagot, úgyhogy, de csak egyszer tudják visszaadni. Így vannak a csomagok. A új információ, amit most kaptam délután, nincs itt vagyok. Nem tudom, most hallatok-e. Nem is láttam. Aha, 22-kor ment el a hang. Nem is vettem észre, hogy kidobott. Mindjárt megosszuk a képernyőt, és megyünk tovább. Aha, oké. Most oroszon hagytam, de jó. Most van kép is, meg hang is, ugye? Hadd nézzem, mikor 20 óra 22-kor tűnt el a hang. Oké. Okay. Jó, érdekes, pedig kábel vagyok összekötve. Észrevettem ma, hogy kidobott egy párszor már ez a Live Virtual Room. Oké, okay, megyünk tovább. Azt gondolom, csak visszamegyek itten egyel. Ezt nem tudom, hogy hallottátok az új információt, hogy Swift utalás, igen, ezt mondtam, hogy 2-3 nap alatt beérkezett, amit utaltam, és csak egy probléma volt az idén, de azt is megoldottuk, kértek plusz információt a befektetőtől, ahogy elküldte, akkor megkapta. Szóval nincs SEPA utalás, csak SWIFT utalás kazaksztáni bankba, és hétfőn, ha reggel elkülditek, akkor szerda, esetleg csütörtökön megérkezik a pénz, és ha jól tudom, 5-6 euróba került, ugye 2-3 ezer euró utalás, úgyhogy ez a legolcsóbb, sokkal olcsóbb, mint a kártya. Most a bitcoin utalás is valamelyik nap utaltam, mennyit is, 200 valamennyi dollárt, és 9 dollárt elvitt a blockchain.
Ha már itt vagyunk, mondanák egy figyelmeztetést, nekem a utolsó 10 napban egy nagy hacker támadásom volt, és olyan vírust telepített be, hogy a blockchain bitcoin wallet-ot, mikor bemásoltam, és mikor beélesztettem, akkor a hackernek a blockchain wallet-ja volt. Érdekes, hogy nagyon hasonló is volt, és így nem volt szerencsém, egy 1015 dolláros elment, de egy 100 eurósnál vettem észre, úgyhogy vigyázzatok, mikor küditek a bitcoint, nézzétek meg, hogy van-e vírus. Úgy tört be, hogy a Google számlámra betett egy Trojan vírust, és akkor hozzáfért a jelszóhoz, és csinált nagy kárt is, meg mindent, úgyhogy ma telepítettem újból, most már harmadszor, hogy megszabaduljak. Vigyázzatok, mert ilyesmi történik. Nem csak nálam történt, a Szívós Lacinál is történt, a Szlávkonál Németországban, egy barátomnál Szabadkán is, és vigyázzatok ezekre a támadásokra. Amik új hírek még vannak, azt tudjuk, hogy a sorozatgyártás elindult a Marina Gorkába, ottan gyártsák már. Oké. És ami nagyon fontos, hogy most megkapták ezt a 20 kilométerre az engedélyt a gyors unibuszra. Ezt most gyorsan kezdik építeni, majd nem sokára kapunk képeket is. Ottan azt látjuk, hogy a Unicode-ot letesztelték, 30 tonnáig, ez most hivatalos információ, volt olyan, hogy 40 tonnás is, de 30 tonnával avval kezdik majd, és ez a Sárgyai célprojektben is benne lesz majd. Ugye itt ez mind, még Marina Gorka voltunk, megismerkedtünk a Junicki úrral, úgyhogy nagyon sok előny van a Skyway projektre, mert nincs ilyen árba hasonló rendszer, amit fel lehet építeni. A fenntartás is sokkal olcsóbb, mert kevés energiát, nincsenek sofőrök, ugye, tudjuk, minden automatikusan. A kapacitás olyan nagy kapacitás lehet, mint bármilyen más, a szennyeződés az is legminimum, és ami nagyon fontos, a biztonság, mert a többi, bármivel megyünk, például autóval, ugye, látjuk most egy hajó is, elromlottak a motorok, pedig 5-6 éves nagy hajót Norvégiába, nálunk nagyon hirdették azért, mert 3 horvát kis hajó volt rajta, ahol Horvátországba építették, és akkor figyelték, hogy mi lesz, de végül kiszabadították az embereket is, meg sikeres, nem süllyedt el a hajó, és nem halt meg senki. Többféle típusú, ugye most a 12., ha jól tudom, a Unicont, ez a 30 tonnás. Ez azért jó nekünk, mert sokkal könnyebben megkapják az engedélyeket, a certifikátokat, azt tudjuk, hogy Magyarországon csinálják, úgy ígérték, hogy a év végéig már készek lesznek ezek a certifikátok, és azért is tervezik már év végére a projekteket, aláírásokat Európába is, ami nekünk egy nagyon jó motiváció lesz, még tart a 15. fázis, akkor sokkal könnyebben találunk befektetőket, mikor meglátják, hogy itt is épül ez, nem csak ugye Dubájba. Van ilyen TÜV certifikát, ez a német certifikát a minőségre, ezt már 2015-ben megkapták, ISO 9001, és ez még folyamatban vannak sok ilyen certifikátok. Megvannak a Minszbe a gyárak, megvannak a raktárok, sorozatgyártás, sokan voltak ottan, akkor megvették ezt az irodát, ahol 50
terem, meg egy nagy konferencia terem van. Most nem sokára, nemrég a Skyway Plaza is tulajdonba lett, úgyhogy kötöttek szerződést a Emirátus Dubai miniszter közlekedési minisztériummal, a RTA-val, ezt nem a Skyway oldalon vettük le, hanem a RTA oldalon, a hivatalos oldalon ott Dubajba. Akkor mi is kíváncsi voltunk, épp most két éve elmentünk a szlovén partnereinkkel, megnéztük, hogy hogy néz ki az, ilyenek voltak a tervek, és most látjuk, hogy majdnem minden másnap, harmadnap van egy konferencia, ahol bemutatják a terveket, főleg Sharjahba, de Dubajba is. A YouTube-on meg lehet nézni, meg lehet hallgatni is, és mindig emlegetik a Skyway-t, mint egyik legfontosabb partner, de a közlekedése az első helyen van. Úgyhogy ezek már reális képek, nem virtuálisak. Minden héten valami új képekkel látnak el bennünket. Itt van az állomás. Most küldik Európából, én azt gondolom, hogy Németországból, vagy Ausztriából, vagy így hallottam, lehet, hogy valaki ezt tudja pontosabban. El voltam foglalva most a pár napja, nem tudtam megtalálni, de a sineket most exportálják oda, úgyhogy májusban teljesen kész legyen ugye az a 2,5 kilométer, ahol 30 tonnás konténerek fognak menni. Itt van egy konténer, amit próbálnak, és a 25 üléses unibusz az októberre tervezik tesztelni őket. Októberre akkor nagyon sok újdonságot be akarnak majd mutatni. Még ami van, a Vladimir Maslovnak az utolsó konferenciában, ha nem olvastátok el, vannak az ázsiai és az Egyesült Emirátusban új projektek, amik az asztalon vannak, és most készítik őket az aláírásra. Itt látható a VIP unibuszok, amik bemutatták már a sejkeknek, a sárgyai sejknek, ugye, a Junicki úr már bemutatta neki, be is ültek, és az a 10,4 kilométeres projekt, ami az ő palotának lesz egy állomás, úgyhogy Dubajba, ha megy, akkor nem kell autóval, mehet majd Skyway-jel is. Ez a projekt, ami nagyon nagy ugrás lesz a Skyway-ra, meg nekünk is, ez a 130 kilométer, a sharjahi kikötőig megy, meg egész a Korfakkan másik ország másik részére. Itten ilyen 30 kilométer hegyekbe is, a többi meg sivatagba. Látszik, hogy itten nincs is valamilyen nagyobb város, ezek mint csak valamilyen, hogy is mondják azt, kulipintyók. És ez egy nagy projekt lesz. Plusz még a kikötők, ami tudjuk, hogy a Skyway projektben ez is benne van, és a hajók, ahogy akár 10 kilométerre és a tengerbe ki lehet építeni ezeket a kikötőket, és amit a hajók várnának, lehet, hogy hetekig, akkor itten pár nap alatt ki lehet üríteni, meg újból feltűteni. Végül is 24 óra alatt ki lehet üríteni egy legnagyobb hajót, és ugyanannyiért feltűteni is már mehet. Ez egy óriási előny, mert indiai kikötőkbe akár még 30 napig is várnak sorba a hajók, még odaérnek, hogy kiürítsék őket. Vagy sángai, vagy ilyen nagy kikötő. De a Dubai is, ez egyik, a sharjahi kikötő egyik a 5 legnagyobb kikötő
legforgalmasabb kikötő a világon. Rengeteg ilyen újságíró, meg üzletemberek látogassák meg a Sharjah-t. Ami nekünk érdekes, a szaúd-arábiai üzletemberek, a Eri cég, tudjuk, hogy ők készítenek egy új várost, amit nem akarnak semmilyen autót, hanem minden automatizálva. A Skyway-nak van lineáris városra is egy projekt, meg van a közlekedése is, hogy automatizálva. Ezért jöttek, eljöttek, megnézték és vizsgálják. A Junicki úr már mondta többször, hogy indulnak ezek a projektok, ez a észak-afrikai és ázsiai projektek, ahol mennek majd a szerződések. Erről a projektről, amit a dubái Sheikh Mohammed bin Rashid írt alá, 15 km hosszú és 21 állomás. Ez úgy áll most, hogy jelentkeztek 7 cég, és most lehet, hogy már kiválasztották. Igaz, egy cég már reklámozta, ez nem tette be a prezentációba, egyik üzlettársam a Facebook csoportunkba berakta, hogy már ők reklámozzák, hogy ők fogják a Skyway-t kiépíteni. Majd a legközelebbi, jövő héti prezentációba berakom ezt is, ha még valaki ezt nem látta. Ez egy csodálatos kép, ez egy makett, amit be fognak mutatni, nem tudom, hogy magyarul ezt értitek-e, le van kicsinyítve, és ezt bemutatják a lineáris várost, és ez ott lesz a Expo 2020, megmaradt a neve, 2020, nem 21, és ott fogják majd bemutatni a nézőknek. Nem tudom, hogy elment a hangom, valaki írjon ide, vagy van hang. Oké, köszönöm. Köszi. A hírekben azt ugye mindig látjuk, hogy legalább hetente két hírbe YouTube csatornán benne van, és állandóan reklámozzák a Skyway-t. Nekünk az a célunk, hogy ez a hányadi részek egyszer kimenjenek a tőzsdére. Azt tudjuk, hogy tavaly szeptemberben elkezdődött a tőzsde kimenet procedúra, be vannak adva minden adatok, 3 cégcsoport, finansz cégcsoport, pénzügyi cégcsoport intézi eztet, és egyik, ami nagyon fontos, hogy keressenek olyan nagy befektetőket, akik megvásárolják nagy mennyiségbe, milliárdokba, és nem adják el. Úgyhogy adnak nekik ilyen diszkont árba, adnak majd részvényt, és olyan szerződést kötnek, hogy nem tudom, 3 vagy 5 évig ne adják el. Ez nagyon jó lesz a cégnek is, meg nekünk is, mert így egy stabil árat fognak kialakulni, nem fog lemenni az ára, ugye 1 dollárral indulnak, és 6 hónap után nekünk is szerződés szerint meg lesz adva, hogy eladhassuk a részvényeket. Én mindig mondom, említem, ugyebár nem tanácsadó vagyok, vagy nem is kell, hogy meghallgassatok, de én valamennyit eladok, és de nem adom el mindet, az biztos, egy részét. Hogy visszajöjjön a pénz, hogy megérezzük, hogy élvezzük azt a pénzt, és a nagyobb részét meg benne kell hagyni, hogy legyenek osztalékok. A osztalék a nyereségből van, ezt is sokan kérdezik,
ha az idén lesz nyereség, akkor jövőre tudnak fizetni is. Ugye 20% a nettó jövedelemből, nyereségből lesz a osztalék. Végül még megmondanám a szomorú hírt, hogy a Szívós László kórházban van, nagyon súlyos a helyzete, és nem fog most kommunikálni senkivel, nem tudjuk, mit hoz, reméljük, hogy jobban lesz, egy strokkot kapott, és most a kaposvári kórházban van. Majd, ha lesz valami új hír, akkor majd értesítek benneteket. Úgyhogy ennyit szerettem mondani a mai estére, itt van 8 óra 41 perc. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt, és további szép estét, szép hétvégét, és viszont hallásra jövő péntekre. Sziasztok! Köszönöm szépen!